Lendületesen kezdi az új évet Nagy Récse. A település éke az Inkei kastély is immár régi fényében ragyog. Az évek során három ütemben rekonstruálták az épületet és adtak új funkciót neki. Szombaton avatták a legújabb beruházást, a kastély emelete immár több funkciós szolgáltató központként működik. Az Andrássy Inkei kastély egy 60 éves haláltusát vívott szinte, tehát az összeomlás szélén állt, megsérült, ugye elbontottak egy szárnyat, megsérült az egész statikai szerkezet, és mint kiderült a statikai vizsgálatokból, hogy nem állunk neki, egy fél éven belül összedől az épület. El kellett döntenünk, hogy újat építünk, vagy a réginél maradunk, hát a történelmi gyökereink itt vannak, tehát ezt kell felújítani, még ha köztudott, hogy egy ilyen épület felújítása, az költségesebb is, de most, hogy itt bent vagyunk, gondolom mindenki érzi azt, hogy megérte. Megérte küzdeni, megérte ennyi ideig, ennyi ütemet megvárni, ennyi projektet megvalósítani bent, mert egy csodálatos építmény nekünk, Récsieknek legalábbis. Meg gondolom azoknak is, akik itt bejönnek és körülnéznek. Több lépcsőben valósultak meg a fejlesztések, három projekt kellett ahhoz, hogy most itt állhassunk ebben a gyönyörű épületben. Igen, az első projekt Európai Uniós támogatással jött Siú projektnek, 5 postakocsi projekt volt. Ez egy turisztikai fejlesztéseket, turisztikai programokat kínáló projekt volt, melyben szlovén, illetve magyar községek álltak össze, heten voltunk, és a kastély déli földszinti szárnya lett megújítva, illetve ezáltal nyilvánvaló szükségesé vált a tetőszerkezet teljes felújítása. Ez történt meg az első ütemben, ezt követte a földszintnek az innovatív oktatási központjának a létrehozása, amely az északi szárny volt. Azt már utána belaktuk, nagyon jó programok voltak ott is, de hát a felső része az még továbbra is váratott magára, és ezt egy ilyen kulturális központként, harmadik ütemként szinte líder pályázatból sikerült megvalósítani. És így most, hogy ez a három összeállt, itt tulajdonképpen már szabadon gondolkozhatunk a tovább lépésekről is, mert azért el kell azt mondjam, hogy megkötötte a kezünket. Tehát én addig nagyon nem voltam hajlandó más irányba mozdulni, míg a kastélynak a belseje olyan állapotban nem kerül, hogy az már ne legyen gond. Tehát így ez egy elég megnyugtató dolog, hogy most elérkeztünk ennek a menetnek a végére. Az első projektben magára az épületre mintegy 40 millió forintot kaptunk, a második projektnél 29, illetve 25 millió forintokat kaptunk. Ezek a nettó támogatás, a második két ütemnél nettó támogatás volt, az áfát nekünk kellett állni, míg az elsőnél az 95%-ot a projektben biztosítottak, tehát 5%-a volt az önrész. Fejlesztés során az emeleten mi történt, és mik a jövőbeli tervek, mert hogy ugye most a következő nagy feladat, hogy élettel töltsék meg ezt a kastélyt. Igen, igen. Az emelet tulajdonképpen teljes rekonstrukció történt. Tehát fűtés, akkor a gépészet, tehát építészet, minden teljesen új lett, falak el lettek bontva, mert sajnos itt le lettek választva régebben területek a különböző funkciók miatt a folyosón, hát most látszik, most nincs, itt csodálatos az építmény. És hát a jövőben itt különböző falusi rendezvényeket, gondolok itt esküvő, konferencia, akkor kulturális rendezvények, ez mind ennek innentől már otthon tud adni a kastély, mert eddig mindenféle tornatermekben és egyéb ilyen, hát úgy mondjam, eléggé szociál lepusztult helységben voltak a rendezvényeink, de most itt méltó helyre került mindez. És ez a jövő. A jövő még azt persze kívülről rendbe kell tennünk a kastélyt meg a környezetét, ez folyamatban van, és akkor majd rendezvényt, tehát millió egy dolog van, teendő mindig van egy-egy faluban, utakkorszerűsítése, tehát feladat az adott. És ha minden igaz, a könyvtár is felköltözik majd. Igen, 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 igen. Megvártuk még a hivatalos átadást, ugye ezt azért szerettem volna, hogyha úgy történt meg, és akkor is nagyon kulturált helyre fognak kerülni. Szerintem nagyon jól fogják itt magukat érezni ebben a környezetben a gyerekek is, meg a kultúrfelelősünk a Salamon Ágoton. Zárjuk a beszélgetésünket azzal, hogy megemlítjük az Inkei kastély mellett milyen egyéb fejlesztések történtek Nagyrécsén. Igen, igen. Hát fel lett újítva az Rinyi utca aszfaltburkolata, az óvodától egészen le a főútig
ugye nem volt járda, a gyerekek ott közlekedtek, tehát nagyon balesetveszélyes volt. Ez végig le lett térkövezve, és ez alatt lett zárt rendszerű alakítva a vízelvezető rendszer, és ezen a szakaszon ki is erődött teljes mértékben a vízközművet.